Itt pedig a húsos som, a levesből lett egy szósz. Tehát vaníliát cukorral szoktam megszórni, és akkor ilyen nagyon jó kis íze van, amikor eszi az ember. Húsos somot szedtem az erdőben. Egy szószt fogok belőle készíteni. Az ízét azt tudnám hasonlítani a cigánymegy ízére, nagyon kis fincsi. Nézzük, hogy mit fogok csinálni. Kimagozni nem fogom, mert elég nagy benne a mag, és egy kicsikét ilyen macerás lenne, de igazából most egy néhány információt fogok felolvasni a húsos sommal kapcsolatban. Különleges tulajdonságokkal rendelkező lombhollató dísznövény. A növény különös módon értékes, minden része felhasználható. Kemény fáját régen bútorok, szerszámok készítésére használták, magjából étolajat sajtoltak. Apró virágaival és olajbogyóra emlékeztető színes terméseivel díszítőcserje, bónusza az értékes ehető gyümölcsök. Megjelenésében nagyobb bokor vagy kisfa, aranyvesszőre kísértetiesen hasonló sárga virágai télvégén, kora tavasszal jelennek meg a vesszőkön, megelőzve a levelek hajtását, termései nyár végén érnek be. Felhasználása sokrétű, frissen fogyasztja antioxidáns, aszalvány, gyümölcs, remek téli C-vitamin forrás, befőtteket lehet lekvárokat készíteni, téli fogyasztásra alkalmas, minimális gondozást igényel, szóval ezt én azért az erdőbe találtam, úgyhogy most fogok belőle csinálni egy nagyon klassz kis szószt. Mivel eléggé savanyú, fogok hozzátenni nyírfacukrot és egy pici fahéjat. A metszószt és az ilyen jellegű szószokat én mindig habarással készítem, lisztet habarok, liszttel fogom behavarni, mondjuk inkább egy kicsivel több lisztet fogok összekeverni vízzel, hogy biztosan elegendő legyen. A vizet óvatosan adagolom hozzá. Ojjoj. Azért a filmezés az nem annyira egyszerű dolog. Csomómentesre fogom elkeverni. Mikor kész van, szólok. Elvileg csomómentesre elkevertem a habarást, a lisztes habarást. Csak annyi idő kell, hogy egyszer felforjon, és akkor gőztől nem sok mindent lehet látni, úgyhogy mehet bele az egész. Jó is lesz. Azért szeretem, hogyha liszttel van behabarva, mert lehet ilyen kukorica keményítő vagy burgonya keményítővel is csinálni, de akkor azt ott nem tudod igazából főzni, mert ahogy az felforr, akkor el kell zárnod a gázat alatta. Na nézzük, hogyha nagyon csodás az illata.
Ez, hogyha ki fog hűlni, akkor szószosabb lesz. Wow, csodás! Itt pedig a húsos som, a levesből lett egy szósz. Tehát vaníliát cukorral szoktam megszórni, és akkor ilyen nagyon jó kis íze van, amikor eszi az ember.